A legdrágább hiba egy csarnoképítésnél, ha nem a megfelelő falat választod. Ugyanis nem mindegy, hogy melyik kőzetgyapotos panelt rendeled meg a projektedhez. Statikában és hőszigetelésben is vannak finom, de annál fontosabb különbségek, amelyek elnézése súlyos milliókba kerülhet. Ha a maximális tűzbiztonság a cél egy ipari csarnoknál, és egy szigorú tűzszakasz határolást is biztosító standard megoldást keresel, ezt a látszórögzítésű falpanelt érdemes választanod. Ez az RBB, amikor egy építészetileg is igényes irodaházat vagy logisztikai központot tervezel, ez a panel kell neked. Ugyanazt a kőkemény tűzvédelmi teljesítményt nyújtja, de a csavarok teljesen láthatatlanok maradnak, így a homlokzat letisztult marad. Ha pedig pontosan a speciális igényekhez szabnád az épületet a felesleges túlméretezések elkerülésével, akkor ezek a nyerők. Kinézetre ezek is látszó rögzítésűek, de a magsűrűsége eltér. Így különböző fesztávokat bírnak el statikailag, és a hangszigetelésük is más. Ők az RBX és az RBL. Kerüld el a tervezési hibákat, kattints a linkre, és pörgesd át a kérok pontos műszaki paramétereit.